Hello, jó napot kívánok, good afternoon to everybody. Megtiszteltetés itt lenni, először képviselni Magyarországot miniszterelnökként. Volt ma egy gyümölcsöző megbeszélésem az Európai Parlament elnökével, Roberta Metzolával. Egyetértettünk abban, hogy le kell zárni a Magyarország ellen folyó, most már 8 éve folyó 7-es cikkelyes eljárást. Ebben minden segítséget meg fogunk kapni. Utána részt vettem az Európai Néppárt állam- és kormányfőinek gyűlésén, most pedig éppen a kohézió barátainak a megbeszéléséről jövök, amelyet Giorgia Meloni olasz miniszterelnök szervezett. Előtte volt egy rövid megbeszélésem Robert Fico szlovák miniszterelnökkel, és utána egy visegrádi 4 egyeztetésünk a 4 visegrádi miniszterelnökkel, vagyis hát 3-mal közösen. Örömömre szolgál, hogy mindenki elfogadta a meghívásomat, és június 23-án jövő héten találkozhatunk Budapesten és Gödöllőn. Mindannyian egyetértettünk abban, hogy fontos újraindítani a visegrádi 4-ek a V4 koordinációt. Sajnálatos, hogy évek óta ez nem működik. Egyetértettünk abban, hogy ez nagyon fontos egyeztető fórum és egy befolyásos csoport a 27 tagállam között, úgyhogy én nagyon nagy várakozásokkal tekintek a visegrádi 4-ek, az újra megerősített visegrádi 4-ek együttműködése kapcsán. Örömömre szolgál, ahogy mondtam, hogy Magyarországot képviselhetem miniszterelnökként. Elmondtam mindenhol, és mindenhol nagy várakozással fogadják Magyarországot, hogy egy másfajta metódussal fogjuk képviselni Magyarországot. Biztos, hogy nem fogunk mindenben egyetérteni. Egyet ígérhetek, és ezt mindenkinek megígértem és vállaltam, hogy csak és kizárólag Magyarország és a magyar emberek érdekét fogom képviselni, akár itt az Európai Tanácson, akár bilaterális megbeszéléseken, tehát nem fogunk mindenben egyetérteni, de nem fogunk csak azért harcolni, hogy harcoljunk, nem belpolitikai, pártpolitikai okokból fogunk itt akár egyetérteni, akár vétózni, hanem kizárólag a magyar érdek alapján. Azt gondolom, hogy ez már egy újdonság lesz, mint ahogy az is, hogy 2025 márciusa óta először van arra esély, komoly esély, hogy lesz egy elfogadott európai tanácsi konklúziós szöveg. Ugye tavaly március óta ezt nem sikerült a magyar vétó, Orbán Viktor vétója miatt megtenni. Mi dolgozunk azon, hogy ez most sikerüljön, még vannak fenntartásaink, még van egy-két olyan probléma, amit meg kell oldanunk, de én nagyon remélem, hogy hosszú még az este, hogy ezeket meg fogjuk oldani. A témákat ismerik, bővítés, versenyképesség, Kína, és hát a legfontosabb, az holnap jön a 7 éves pénzügyi keretről való tárgyalás. Ez volt a témája nyilvánvalóan a kohézió barátai egyeztetésnek 16 tagállammal. Nagyon sok mindenben egyetértettünk, és megállapodtunk abban, hogy egységesek maradunk, ameddig lehet, hiszen a tervek szerint idén valamikor decemberben szeretnének megállapodni egyhangulag a tagállamok a következő 7 éves költségvetésről. Ennyit tudok elmondani, van egy-két kérdés, szívesen válaszolok, és aztán rohanok, megkezdődik a csúcs. Kérdések miniszterelnök úr a 27 ukrán dokumentum részben, amit még ma nem kell. Köszönöm szépen. Elmondtuk azt is, hogy elmondtam mindenhol, hogy nagyon örülök annak, egyrészt, hogy sikerült az Európai Bizottsággal politikai megállapodást kötnünk 6000 milliárd forint uniós pénz hazahozataláról. Elmondtam mindenkinek, hogy folyamatban vannak a szükséges jogszabálymódosítások, és annak ellenére, hogy a Fidesz és az ellenzék láthatóan nem támogatja a korrupcióellenes jogszabálymódosításokat, vagy éppen az Európai Ügyészséghez való csatlakozást, szerencsére megvan az elegendő támogatottságunk és elegendő képviselőnk, hogy el tudjuk ezt fogadni. Láthatóan a jelenlegi ellenzék próbálja megakadályozni, hogy ez a 6000 milliárd forint hazajöjjön, és a magyar egészségügyre, közlekedésre, vállalkozásfejlesztésre, vagy éppen mezőgazdaságra lehessen fordítani. Nem fog nekik sikerülni megakadályozni. És a kérdésére is válaszoljak, elmondtam azt is, hogy nagyon örülünk annak, hogy történelmi áttörést sikerült elérnünk Ukrajnával a kárpátaljai magyar kisebbség nyelvhasználati, kulturális, politikai és oktatási jogait illetően. Ez teszi azt lehetővé, hogy előre elmondtuk, hogy hozzájáruljunk ahhoz, hogy megnyissák az első klasztert Ukrajna csatlakozása kapcsán. Amivel nekünk fenntartásaink vannak, és ezzel nem vagyunk egyedül, az az, hogy most az első klaszter megnyitása után rögtön az összes többi klaszter fejezet megnyitásáról beszéljünk. Nagyon széttartóak az álláspontok, hogyha őszinte lehetek, a tagállamok között. Vannak, akik ugyanazt mondják, mint mi. Mi kiállunk a
az érdem alapú, a teljesítmény alapú csatlakozási folyamat mellett, hogy ezt korábban is elmondtam, nem lehet kétfajta csatlakozási eljárás, nem teheti meg ezt az Unió a nyugat-balkáni országokkal, akik már évek óta, hosszú évek óta dolgoznak azon, hogy megnyissanak fejezeteket, hogy lezárjanak fejezeteket, hogy őket megkerülve egy másfajta csatlakozási, bővítési folyamatban részesít más tagállamokat. Ez nem lenne őszinte, nem lenne pragmatikus, és nagyon rossz jel lenne a Balkán országai felé. Én azt gondolom, hogy ahol eredmények vannak, ott azokat el kell ismerni, és az Unió és a nyugat-balkáni országok érdeke is, hogy minél gyorsabban tagjai legyenek az Európai Uniónak. Tehát ez a különbség, hogy van, aki esetleg másfajta csatlakozási módot szeretne, van, aki azonnal megnyitna mindent, van, aki csak 2 fejezetet nyitna meg, mi pedig azt mondjuk, hogy most nyitottuk meg az első klasztert, még meg se száradt rajta a pecsét. Jelenleg szerintem azoknak a tagjelölteknek kell pozitív jelzést küldeni, akik már rengeteg munkát beletettek. Erről fogunk beszélgetni, de hát ugye egyhangúság, én dolgoztam ebben az épületben diplomataként sok éven keresztül, tudom, hogy nehéz 27 tagállam között kompromisszumot találni, de emlékszem olyanokra, amikor ez sikerült, ezen fogunk dolgozni, és szerintem mások is ezen fognak dolgozni. Azt gondolja, hogy nagy véleménykülönbség van a TISZA és az Európai Tanács álláspontja között? Hát az ördög a részletekben rejlik. Az egy dolog, hogy milyen előkészített dokumentum van, és hogy milyen következtetéseket ad ki a tanács, az meg egy más dolog, hogy mi hangzik el a teremben. Mivel még nem hallottam az állam és kormányfőknek az álláspontját és a véleményét, azért azt nem tudom előre elmondani. Nekem azt mondták itt a régi motorosok, Donald Tusk, Robert Fico, de mondhatnám akár a francia elnököt is, hogy nem szoktak unalmasak lenni ezek az európai tanácsi ülések, és résen kell lenni, és figyelni kell, és nem érdemes kimenni kávézni, mert nagy dolgok történhetnek, úgyhogy ígérem, hogy bármilyen hosszú lesz az éjszaka, én nem fogok kimenni kávézni, inkább ha lehet, akkor oda fogom kérni az asztalhoz a kávét. Még egy kérdés, ezt meddig kell még Magyarországnak fizetni a napi 1 millió eurós bírságot? Mit fognak tenni, vagy hogy fognak tudni megfelelni az Európai Bíróság döntésének a menekültügyi szabályokkal kapcsolatban? Ugyanazt tudom elmondani, amit korábban elmondtuk, hogy dolgozunk rajta. Nem csak ez az egyetlen nyitott ügy, ugye van több Európai Bírósági ítélet, ami fontos és érzékeny kérdésekben érinti Magyarországot és a magyar jogalkotást. Tárgyalunk a lengyel kollégáinkkal, a finn kollégáinkkal, tárgyalunk az Európai Bizottsággal, de az Európai Parlamenttel is, hogy megtaláljuk ezt a megoldást. Azt tudom mondani, hogy hogy amikor ez a bírósági ítélet keletkezett, amikor az egész ügy elindult, akkor egy teljesen más jogszabályi, uniós jogszabályi környezet, és még annál még másabb hangulat volt Európában. Holnap reggel 9-kor lesz az illegális migráció elleni szigorú, koordináltabb, határozottabb fellépés szorgalmazó tagállamok egyeztetése, ez olyan, mint a kohézió barátai, csak itt az illegális migráció elleni küzdelemről egyeztetek a tagállamok, és én azt látom, hogy nagyon más a hangulat, nagyon más a hozzáállás, mint korábban volt. Természetesen van egy bírósági ítélet, és van egy magyar jogszabály, aminek egyébként az érvényesség ideje nem sokára lejár. Nekünk azon kell dolgoznunk, hogy egy olyan megoldást találjunk, amivel ugyanazt érjük el eredményként, mint amit az előző kormány akart elérni eredményként, de közben ne kelljen fizetni ezt az 1 millió eurót. Amint megvan ez a megoldás, és amint ez egy olyan állapotban van, hogy be lehet terjeszteni a magyar parlamenthez megvitatásra, elfogadásra, vagy akár társadalmi egyeztetésre lehet bocsájtani, akkor szólni fogunk. Ehhez egyeztetnie kell a kollégáknak, még egyszer mondom, több tagállammal és az uniós intézményekkel is. Azt tudom mondani továbbra is, hogy ellentétben az előző kormánnyal, amely az illegális migráció elleni küzdelemről hazudott, és közben Vitynyéden migránstábort tervezett, sőt fizetett közpénzből, mi nem fogjuk engedni, hogy Magyarországra illegális migránsok jöjjenek, illetőleg hát szigorítani fogjuk a legális bevándorlók vagy munkavállalók behozatalát is, ahogy ezt már részben megtettük. Mi a magyar munkaerőt szeretnénk promotálni, és azt szeretnénk, ha minél többen hazatérnének Magyarországra. Fogok még jönni, amikor lesz érdemi mondani való. Köszönöm. Az öcsére vallott forintjába kerül a magyar embereknek. Határidőt tud erre mondani, ez napi több 100 millió forintjába kerül a magyar embereknek. Eddig az Orbán kormány alatt 1 milliárd euróba került, körülbelül 400 milliárd forintba. Alig egy hónapja alakult meg a TISZA kormány, és
alig egy-két hete vették át a miniszterek a megbízatásokat. Azt tudom mondani, hogy mi ez alatt a 3 hét alatt hazahoztunk, vagyis megtettünk mindent azért, hogy megérkezzen 6000 milliárd forint, úgyhogy talán a határidőt nem rajtunk kell számon kérni. Mi most kármentésben vagyunk, és tűzoltásban, hogy eltakarítsuk azokat a károkat, és megoldjuk azokat a problémákat, amit Orbán Viktor kétszínű, álszent, azt is mondhatnám, hogy magyar ellenes kormánya okozott. Köszönöm szépen. Minden azt kérem, hogy legalább Brüsszelbe ne hazudozzon. Én tudom, hogy nagyon idegesek a propagandánál, mert a 90%-uk 4 héttel a választás után a közpénzszivattyúzás összeomlott. Azt kérem, hogy ne hazudjon a kérdéseiben. Azt kérem, nem én találtam. Elmondta a másik úriember, hogy szemenszedett hazugság. Ő soha nem mondott ilyet, úgyhogy azt kérem, hogy ne használjanak pénzért más embereket. Pócs Jánostól is ezt kérem. Ő már megtette ezt Tarnazsadányban, szerintem nem sokára a bíróság előtt fog felelni, lehet, hogy halmazatban annyit hazudott. Köszönöm, jó munkát! Prime Minister!